Mr. Sani. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a kérdést, bár sok mindenben egyetértek képviselő úr, amit mondott, de azért van itt nekem egy komoly problémám. Ön helyénvalónak tartja ezt, tényleg kérdezem, helyénvalónak tartja-e, hogy egyoldalúan Macedóniára tolni a felelősséget, miközben az európai intézmények teljes mértékig elbizonytalanították ennek az országnak, meg másoknak is a bővítési perspektívának a lehetőségét, vagy az ebben való hitet. Én azt gondolom, hogy itt minimum két félnek a felelősségét kell megmondani. A Balkán mindig is egy lőporos hordó volt. Itt Európa nem mondhatja azt, hogy ja Istenem, ti vagytok a rosszak, és mi jók vagyunk. Nem. Kérdezem önt, ön ilyen egyoldalúnak látja a helyzetet? Mr. Kovacev, take a floor, please. Разбира се, уважаеми господин колега, че отговорността е двупосочна улица винаги и както и солидарността, протегнатата ръка трябва да бъде приета от другата страна. Но Македония, откакто е независима страна